Gerendői van. A szavazás eredménye. Nagy nehézséget átszámoltuk ezt a rengeteg szavazólapot, és kihirdetném akkor az eredményt. Egy tartózkodás mellett egyhangulag elfogadták a polgármesteri javaslatát. Köszönöm szépen. Köszönöm is. Egyben gratulálok akkor. Első lesz. Vadnagyközség önkormányzatnak képviselőtestülete a helyi önkormányzatokról szóló 2017 évi törvény 70. paragrafus bekezdése alapján polgármester javaslatával titkos szavazással a polgármester helyettesítésére, munkájának segítésére a képviselőtestület tagjai közül Bényi Dávid 7133 fad, Templom utca 56 számolati lakos javasolja, és ott a Vadnagyközség alpolgármestert megválasztotta. És akkor alpolgármester az estét legyen szíves tenni. Én Dávid. Becsületemre és lelkiismeretemre fogadom, hogy Magyarországhoz és annak alaptörvényéhez hű leszek. Jogszabályait megtartom és másokkal is megtartatom. Alpolgármesteri tisztségemből eredő feladataimat. Vadnagyközség fejlődésének előmozdítása érdekében. Lelkiismeretesen teljesítem. Tisztségemet a magyar nemzet javára gyakorlom. Isten engem is segít. Köszönöm szépen.